Hi, my name is Tarmogin. Please watch Endo Show TV. Szuperkupa, tehát a világon mindenhol ez egy nagy esemény, hogy itt Magyarországon Puskás stadion, ahova 25 ezer néző itt az alsó karéra befér, szerinted mennyi néző lesz egy Győr-Debrecen meccsen Budapesten? Hát én gondolom, hogy ebben a felkészülési időszakban túl nagy a Puskás stadion ahhoz, hogy ott azért az jelentős nézőszámot vonzom, vagy kívülről ez látható legyen. Hát szerintem egy 3-4 ezer ember körülbelül. Mennyire lehet egy éles meccsnek tekinteni, és mennyire inkább egy ilyen gálázós meccsnek itt a felkészülés kellős közepén? Felkészülési meccsnek fontos állomás, mert nem nagyon van tét meccs, mielőtt ugye pályára lép mondjuk a Debrecen és a Győr. Tehát fontos ez a szuperkupa olyan szempontból, hogy egymás ellen azért tét meccset csináljanak belőle, nem beszél valahogy presztízs is. Tehát én azt gondolom, hogy igenis ezt tét meccsnek kell számítani. Melyik csapatnál volt nagyobb mozgás? Most az Eto'o igazolt egy kameruni játékost, az Admira Bakernél légióskodott, de vajon a Debrecen lesz egy jobban felforgatott csapat ilyen szempontból, vagy a Győr? A Debrecen inkább, mert a Győrben most jelen pillanatban az eredmények, meg a tavaly mutatott játék is azt gondolom azt igazolja, hogy nagyjából ezt a csapatot együtt kell tartani, és egy pár poszton kell csak a keretet, vagy akár a kezdőcsapatot is mondjuk erősíteni. Hát nyilván a Debrecen esetében indokoltabb az, hogy mondjuk stabilizálni kell a védelmet, és újból vissza kell térni arra az útra, ahol az a kreatív játék, amivel több bajnokságot is nyert a csapat, visszajöjjön. Ha te most játékos lenni, akkor neked mekkora motivációt jelentene? Tehát nézzük, hogyha már a rutinos Bognár György lépne pályára, vagy az újonc még szerintem a pályája elején lévő szerintem Bognár teljesen György. Mindegy. Szerintem teljesen mindegy, hogy fiatal korunkba, vagy idősebb korunkba lépünk pályára. Gyakorlatilag az igazi futballistának ez egy presztízs mérkőzés. Ez teljesen mindegy, hogy szuperkupának hívják, bajnoki mérkőzésnek hívják, motiváltnak kell lenni. Maga a játék az, ami motiválja a játékost, legalábbis normális esetben. Egy edzőben ez mekkora feszültséget generál egy ilyen meccs? Vagy ezt úgy lehoz a rutinból, vagy azért ilyenkor pont, amikor ez az első olyan megméretetés a felkészülés idején, amikor meg kell mutatni azt, hogy jó csapatot rakott össze, eredményt kell produkálni, tehát kiben van nagyobb félelem, az edzőben vagy a játékosban? Az nagy baj, hogyha az edzőben van nagyobb félelem, és ezt a játékosok megérzik, akkor ott vége a csapatnak. Én azt gondolom, hogy kellő koncentráltsággal, általában kellő koncentráltsággal készülnek egy ilyen meccsre a játékosok. Az edzőnek tulajdonképpen idézőjelben minden meccs egyforma, hiszen olyan csapatot kell összeraknia, aki hát hoz valami jó teljesítményt, megnyeri a meccset, és hát úgy viselkednek a játékosai a pályán, ami normális. Tehát egy edző szempontjából azt gondolom, hogy ez nagyjából egyforma.